Üdv, kedves nézőim! Vagy nem tudom, hogy mondják ezt. Földlakók! Vagyis hát kedves magyar emberek. Hogy is kezdjem el? A legjobb az lesz, ha a legelejétől kezdem. A vezérhajó útra kész. Vigyél el minket arra, hogy még senki se jár. Szóval elsőre minden jól indult. A terv az volt, hogy itt Magyarországon kezdünk bele a birodalom újjáépítésébe. És nézzék, nem volt ez teljesen elborult gondolat. Az erő sötét oldala itt hatalmas koncentrációban van jelen, tehát elvileg egy magamfajta fickónak itt volna tere karriert építenie. De már a legelején látszott, hogy ebbe az országba bejutnia a mezei menekültnek, na az teljességgel lehetetlen. Először ugye próbálkoztam a hivatalos úttal, a bevándorlás és állampolgársági hivatalon keresztül, de semmi eredményre nem jutottam. Megtagadják az eljárási kérelmemet? Ha ne veszi a sisakot, nem. Akkor megfulladok. Nem baj, nem érdekel. Semmi esélye nincs a letelepedésre? Így nincs. De miért így? Mert nincs. Kérem. Na és akkor ezután jutottam arra a következtetésre, profik segítségére van szükségem. Ezért elmentem a menekültek segítésében nagyon penge Helsinki bizottsághoz. Azért jöttem önhöz, mert úgy hallottam, hogy önök tudnak intézni állampolgárságot a részemre. A lényeg az, hogy elkergettek, a flottámat szétoszlatták, jelenleg menekültként ide, ebbe a galaxisba és ennek a galaxisnak erre a pontjára érkeztem, mert azt éreztem, hogy itt a legkoncentráltabb a sötét erő. Szóval itt akarok lenni. De mi történne magával, hogyha visszamenne? Hova? Az otthonába, honnan elűzték. Felrobbantották. Nincs otthonom. Nincs otthona. És ki robbantotta föl? Mondom, a gyerekek, gyerekkori trauma, nem volt törődtem velük eleget, persze nyilván lehet ezt mondani, de akkor is milyen gyerek az, aki rárobbantja a saját apjára a bázisát. Hagyjuk.
Nézze, a Helsinki Bizottsághoz nagyon sokan járnak. Évente több ezer embernek nyújtunk jogi segítséget. Csak 2016-ban 2400 menedékkérővel beszéltünk, és nekik is jogi segítséget nyújtottunk, úgyhogy sokféle ember megfordul nálunk, igazából még magától sem ijedünk meg, nem is hasalunk el. Úgyhogy szeretném kérni, hogy legyen szíves, mondja el egy kicsit, legyen velem türelemmel, és mondja el, hogy pontosan mi is történt magával otthon, ami miatt el kellett jönnie? A két kezemmel építettem fel a birodalmat, amit a fiam és később a lányom leromboltak. Nagy hatalma volt emberek fölött? Azt is mondta, hogy fáj elveszteni a hatalmat, nem? Meg tudja mondani, hogy úgy körülbelül hány ember halálát okozta? Nézze, ott a söpredék, ez volt ott mindenféle, hát most ezt honnan tudja mi? Nem tudom, approximatívan néhány 10 millió nem lehetett több, na. Húha, ez valamilyen háborús helyzetben történt? Hát nézze, tettük a dolgunk, tartottuk fenn a rendet, de ezek csak jöttek. Folyton jöttek, lőttek rá. Hát részben egyébként azt is tudom mondani, hogy ez önvédelem volt. A birodalom rendjének a fenntartása érdekében. Hát nézd, amikor kilő egy teljes bolygót, akkor nem számolhatja meg, hogy hányan voltak ott. Útba volt, az első halálcsillag volt, a legcsodálatosabb építményt el tud képzelni, egy igazi tömegpusztító fegyver. Mondta, hogy menekültnek gondolja magát, de a jogi szabályok ezen a bolygón, a nemzetközi jogi szabályok azt mondják, hogy aki népírtást követett el, vagy emberiség elleni bűncselekményt követett el, adott esetben terrorista, vagy akár csak nagyon súlyos bűncselekményeket követett el, mielőtt idejött volna, az nem lehet menekült. Ha jól értem, akkor igazából maga nem méltó arra, hogy védelmet kapjon a Földön. A te jogod a mi hivatásunk. Én jogom maga hivatása. Jogászként nem tudok mást mondani, mint azt, hogy menekült státuszra nem jogosult, méltatlan, olyan súlyos bűnöket követett el, ami miatt ezt nem kaphatja meg. Mi csak ebbe tudunk segíteni és tanácsot adni. Ugye nem lesz ettől semmi bajom, hogy így fogdossa a kezemet. Márta, segítsen nekem ide bejutni ebbe az országba, és mi fogjuk uralni az egész galaxist. Én nem szeretnék uralkodni másokon. Ebben nem tudunk partnerek lenni. Vissza fogom én még szerezni a hatalmamat egyszer. Mi akkor is itt leszünk. Remélem is. Szóval ettől nem kerültem bejebb semmivel sem. Taktikát kellett hát váltanom. Olyan magamfajta földön kívül, pláne fekete lényeknek itt rendes úton nem terem semmi babér. Ezért kifigyeltem, hogy viszont van lehetőség ilyen letelepedési kötvényt vásárolni, és ezzel állampolgárságot nyerni. Imás dolgom már nem is maradt, mint a fő letelepedési kötvényárushoz, Rogán Antalhoz. A császár legfőbb bizalmasához fordulnom az ügyem előre mozdításának érdekében. Menjünk! Véder nagyúr vagyok. Egy messzi-messzi galaxisból érkeztem. A miniszterelnökségi kabinetirodát keresem. Miniszterelnökségi kabinetirodát, azt nem itt fogjuk találni. Hol? Ennyit tudok mondani. Hova kell mennünk akkor? Miniszterelnöki hivatal szemben. Kossuth Lajos tér 2-4. Megkerülni a teret, és ott lesz. Köszönöm az udvaigazítást. Az erő legyen veled. Véder nagyúr, legyen szíves egy személyigazolványt átadni részemre. A személyigazolványnak az igazolása szempontjából, jó? Ilyesmivel én nem rendelkezem. Egy messzi-messzi galaxisból érkeztem.
Ennyi maradt meg a csapatomból. Lenne szíves normálisan kommunikálni velünk? Normálisan kommunikálok. Úgy értettem, hogy a normális saját hangján legyen. Ez a hangom, uram. Senki nem tud tenni személyigazolás formáját, így van? Nem rendelkezünk ilyesmivel, uram. Azért érkeztem ebbe a galaxisba. Letelepedési kötvényt szeretnék szerezni, hogy megmaradhassak az önök államában. Lehet, hogy elvisznek minket a császárhoz. Jó, akkor be fogunk fáradni az 5. kerületi rendőrkapitányságra a személyazonosság megállapítása érdekében. Tudomásul vették, megértették. Az a baj, hogy még az arcát sem láttam. Aha. Jó, bemondásra sem mondott semmit, hogy? Hát itt átvédel. Ja. Tehát semmiféle problémában nem igazolja magát? Nem hajlandó magát igazolni? Személyigazolvánnyal? Nincsen ilyen igazolványom. Nincs személyigazolványa. Nem beszél a maszkot, nem beszél a maszkot. Hajlandó levenni a maszkot? Megfulladnék. Megfulladna, tehát a vicces. Majd a kapitányság, majd le lesz. Jó, azért ismételten felszólítanám, hogy a személyigazolványát adja át, igazolja magát. Nem rendelkezem olyan okmányokkal, már elmondtam. Rendben. Higgyel, én örülnék, ha legjobban hát tudnám adni, mert azt jelenteni, hogy polgára vagyok ennek az országnak, és végre uralkodhatnék benne. Tehát továbbra is védelnagyúnak tartja magát. Ki más lennék. Nem tagadom, a hatalma már megkapott, nem olyan, mint egykorom volt, de attól még én vagyok a sötét nagyúr. Értem. És előbb vagy utóbb ezt a galaxist is majd az uralmam alá fogom hajtani. És önök mind az én birodalmi rohamosztogoságomhoz fognak csatlakozni. És együtt fogunk uralkodni. Írjuk, hogy Véder nagyúr. Nem értem. Véder. Artikulálni. Véder. W, sima V. Sima Véder. Igen. A, D, E és R a vége, Véder. Nagyúr. Ez a kereszt vagy a vezeték neve? Engem mindenki így szólít. És mikor, hol született? A régen egy messzi-messzi galaxisban. Hol lakik? Jelenleg illegálisan tartózkodom az önök galaxisában, mert a saját galaxisomat a gyermekeim szétrombolták. Elhiheti, nekem se könnyű. Nem probléma, hogy várunk. Rájön. De, mert lenne dolgom Mi lenne a dolga? megszerezni ezt a letelepedési kötvényt, még mielőtt kivezetik, hogy megmaradhassak ebben a galaxisban. Kapni fog majd iratot. Jó? És az segít nekem? Tisztázni fogjuk, hogy jogszerűen tartózkodik az országban, vagy nem? Nyilvánvalóan. Egy fényképes iratot fog kapni. Vagyis azt nem, csak megnézzük, hogy ön-e az. Jó? Majd lekerül a maszk. Hívunk, ha kéri, akkor hívunk önnek mentőt. Jó? Hajlandó levenni a maszkot egyébként, vagy nem? Maszkot hajlandó levenni? Nem vehetem le a maszkot, mert különben nem tudok lélegezni. Akkor hívunk neki mentőt majd az 5-kel kapcsolatban. Csorog a nyál a Véder úr. Nagy úr. Sajnos ez a rendszer már eléggé elavult, felújításra szorulna. Értem. Köszönjük szépen az együttműködésüket. A további szép napot és viszontlátásra. Azt ígérték, hogy papírt fogok kapni. De nekem látnom kell a császárukat. Maguk voltak az utolsó reményem. Ne menjenek el! Ne menjenek el! De most mit csinálok így? Ekkor még tettem ilyen egészen kétségbeesett kísérletet a letelepítési kötvény megszerzéséért. Felkerestem az összes helyet, amely elkötelezett az erős sötét oldal mellett, hogy háton felvesznek munkába, és akkor ki tudom fizetni a kötvény árát. De ezek a helyek sötétségben még engem is megszégyenítettek, nem kellettem sehová. Kínomban még tarhán is beálltam, hát ha így összejön a szükséges pénzösszeg. De azt kell mondjam, az is teljes kudarc volt. És ne ébresszel fel, örök álmodból, tényleg várni kell, hogy hova menjen, és ne ébresszel fel. Végül arra jutottam, a legegyszerűbb, közvetlenül a császárhoz fordulok, szóval így indultam el a birodalom központjába. Te szabad ország, szavunk,
Tisztelt az uraknak! Jó napot! Jó napot! Egy igazolványt kérnénk mindenkitől majd. Üdvözlöm. Találkoztunk. Véder Nagy úr vagyok. Egy személyigazolványt kérnék. Az a problémám, hogy nem rendelkezem írjatokkal. Itt a földön ez hogy működik? Önök kapnak rendes felszerelést? El vagyunk látva. El vannak látva? El vagyunk látva. Nekem egy egész hadseregem volt. Műhajóim, támadónaszágyaim és 100 000-es hadseregem. Onnan csúsztam le, ide. Folytatnám a meditációt addig, amíg nincs jobb dolgunk. Folytassa. Köszönöm. Kedves velünk fáradni, jó? Előre szállítva a kapitányságra. Működő magatartást fog tanúsítani, vagy kényszerítő eszközt kell alkalmazni? Nem kell semmilyen kényszerítő eszközt alkalmazni. Akkor legyen kedves velünk fáradni a rendőrokhoz, jó? Most a császárhoz visznek. Aha, oda visszük. Olyan? Persze. Maguk nagyon jó emberek, és ezt meg fogom jegyezni, amíg élek. Egy másodpercet várjon még, jó? Egy kicsit álljon hátrébb egy lépésre, ki tudja nyitni az ajtót. Ne pakolsz, Józsuk. Azt a rádiót, ezt hagyjuk már itt. Ez az én egyetlen személyes tárgyam, magammal kell vinnem. Köszönöm szépen. Persze csak jól átbasztak a palánkon. Ahova vittek, ott aztán minden volt, csak a császár nem. És igen, innen visszanézve azt hiszem, még pontosabban látszik, hogy ekkortól indultam meg a lejtőn. Aznap este még a rohamosztogasaim is elhagytak. Ki lehet látni? Az ilyesmi fagyás, ezt kell figyelni. Módjával. Nem ismeri véletlenül? Nem. A császárt? Nem. Dehogy nem, hát Orbán császárt. Ja, Orbán császár. Ja, igen. Úgy hívják? Arra gondolt ő. Ez az ország erről szól. Miről? Hát a letelepedésről. Ide jöhet mindenki, meg lehet venni mindenkit. Ria, Hungária. Itt olyan sötét erő van, hogy ennél sötétebb nincs is egyébként. Ez a házili keret, ez határozott sötét. Magyarország, az önök országa. Hát főleg itt Budapesten. Valójában mit szeretne? Konszenzus kötni vele, vagy? Átvenni hatalmat. Ja, átvenni hatalmat. Az egy érdekes dolog. Egy új alternatívának mutatkozik. Szóval mi kell ahhoz, hogy itt az ember császárrá váljon? Figyelj, semmi. Abszolút semmi nem kell. Itt kell lenni, és így kell kinézni. Azért volt érdekes ez a pillanat, mert akkor ők engem elveszítettek. Tehát meg kell mutatni, hogy mire képes. Hogy mire vagyok képes. A sötét erőt garantálom önnek. Hát a sötét erő, hát ettől már nem ijednek meg itt. Ez nem mérvadó ez a sötét erő. Hát, hogy a fekete-fehér, és hogy ők veszik be azt
Hát én is ellenékeseredve, szóval ennyi. Az egész életem romokban. Az egész életem romokban. Elmondhatnám, ugyanez Pepitában. Tehát ugyanez Pepitában. Csak nekem még ilyen jó sapkám sincsen, mert esik az eső, ráesik a fejemre. Ebben meg belefolyik. Folyton leáll a lélegeztető készülékem tőle. Hát beszélni sem tudok rendesen. Hát ez rettenetes, ez rettenetes. Pedig olyan jól néz ki, a kis fényes isak, jó. Na de hát ez nem utánozható. Igen. De van, aki erre Én úgy szeretnék meghalni, én csak úgy szeretnék meghalni, hát hogy legyen egy kicsi hatalom újra a kezembe, értse már meg. A hatalom nélkül is meg lehet halni. Nem, de éppen az, hogy nem úgy akarok meghalni, hát értse már meg. Hát paktumot kéne akkor kötni valakivel, de nem tudok, hogy kivel kössön. Egy kicsit korábban kellett volna, 20 évvel ezelőtt kellett volna jönnie, vagy még egy kicsit előtt. És akkor lehetett volna itt variálni a dolgokon. Akkor még a császár nem volt császár, akkor még lehetett volna beszélgetni valamiről. Lézerkardon már nincs, erőm nincs, de ilyen pofátlankodásokat kell eltűrnöm. Hát az az igazság, hogy aki császár akar lenni, az még ennél több pofátlanságot is el kell, hogy tűrni. Nem, drága barátom, ha én egyszer császár leszek, maga lesz az első, akit internálok. Hát ez nagyszerű dolog, legalább megvan a biztos helyem. Nem aggódok a jövőmért. Csak először uralom kell hozzá. Hát igen, csak ez figyelm maga. Csak van egy... Erre mutatom, várjál. Nem megy följön. Nyomjad bejjebb még. Hát nem, hát össze kell hajtani az egész szívószál. Ezt nem tudom, ezt most be kell nyalnod. Itt a pálinka. Akkor most ígyunk. Ígyunk az új császárra. Erről legyen Várj egy kicsit, császárka. Lefekül az esküt, amelyben vállalja, hogy Magyarországot, a magyar családokat, ha kell, életük kockáztatásával is megvédik. A migráció, a terrorizmus trendjei terület. Az emberek, akik hozzánk jönnek, nem a mi kultúránk és szokásaink szerint akarnak élni, hanem a sajátjuk szerint. De ez a valóság, és ezt nem írhatja felül semmiféle emberjogi, szépelgő handabanda. Én is csősz voltam annak idején. Az micsoda? Határőr voltam. Most úgy hívják, hogy határvadász. Te az voltál? Én az voltam. És az jól keres? Sorállományú voltam. Lehet, hogy nekem is el kéne mennem ilyen határvadásznak. Biztos, hogy szeretnének egy ilyen sisakos embert. Biztos vagyok benne. Komolyan mondod? Biztos. Hát eléggé határozott. Ne üssél, mert most már lassan visszaütök kérted. Ittam egy kis pálinkát ilyenkor már, de veszélyes vagyok én is. Én elmegyek ilyen határvadásznak. Nagyszerű. Csak gépkarabélyjal kell tudni lőni. Ennyi. Csak megoldom. Hát reméljük, hogy megoldod. Édes egykomám. Elmegyek ilyen határvadásznak, fölhívom magamra a figyelmet a császárotoknál, és én fogom uralni a galaxist. Hát a határvadászként nem tudod fölhívni semmire a figyelmet. Majd csak figyelj. Én nagyon figyelek. Elmentem határvadásznak. Igen. Azt hittem táncolni akarsz. Mert az is van itt. Szóval így indultam neki a határnak, konkrétan Szeged városának. Jó napot kívánok! Határvadásznak szeretnék jelentkezni.
türelmet. Bevándorlók vagytok? Akkor mehettek. Egy pillanat, mindjárt jön a kollega, az illetékes, jó? Nagyon kedves, köszönöm, várok. Szívesen védem. Tiszteletem. Tessék bejönni. Üdvözlöm. Üdvözlöm. Minden nagyú vagyok, tiszteletem. Határvadásznak szeretne jelentkezni? Határvadásznak szeretnék jelentkezni, Pestről küldtek. Értem. Minden jót. Orbán Viktor, határvadásza vagyok. Határvadásza. Tiszteletem, határvadásznak szeretnék jelentkezni. Rendben van. Fekete Gyöngy bázisról azt mondták, hogy ha idejövök, akkor jelentkezhetek határvadásznak. Nincs rá esélyem? Hát nem sok. Itt nem kell most önöknek ember? Nem. Köszönjük szépen, nem. Pedig kiváló szolgálatot tudnék tenni. Ránézésre is. Ha önkéntesen itt őrzem a határt, azzal gondolom segítem a munkájukat. Azzal igen, de maradjon itt akkor valahol, itt lehet önkéntesen. Jó. Itt fogom őrizni a határt, ezt rám bízhatja. Rendben. Köszönjük szépen. Használhatom a mellékhelységet? Nem? Nincs rám szükség. Azt kell mondjam, hogy az összes próbálkozásom arra, hogy itt az elnyomók oldalán újra hatalmat nyerjek magamnak, szóval ez teljesen kudarcot vallott, totálisan. Én megértettem a leckémet. A magamfajták olyan hatalmat hoznak létre, amely idővel aztán a magamfajtákat is nincstelenné teszi. És pont olyanná, mint azokat, akiknek a kizsákmányolásából ez az egész ideig óráig működtethető. És ez nem igazság. Nem jó. Az ilyen rendben elázadni nem pusztán kötelességünk, hanem jól felfogott önérdekünk. Talpra magyar, éj haza. Itt az idő, most vagy soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak. Szolgaföld